Honnan tudod, hogy spirituálisan fejlődsz? Onnan tudod meg, hogy egyre jobban szűkülnek a kapcsolataid. Minden ok nélkül, minden előzetes ok nélkül egyszerűen azok az emberek, akik tőled alacsonyabb rezgési szinten vannak, automatikusan eltűnnek. Vagy egyszerűen valami történik. Tehát valami miatt valami hibát találnak benned, vagy te találsz bennük hibát, vagy pedig megjelennek a környezetedben a narcisztikus személyek, akik egyébként is mindig narcisztikusak voltak, de valahogy neked sem tűnt fel időben. És amikor ezek a személyek előtűnnek, és megmutatkozik az igazi arcuk, mert az igazi arcokat is te akkor látod meg, hogyha te fejlődés alatt vagy, tehát, hogy te már más szemmel nézed ezeket a folyamatokat, és rálátsz olyan dolgokra, amit korábban nem gondoltál, vagy nem is sejtettél. Van úgy, hogy volt egy egész jó ismerősöd, egy jó szomszédod, egy rokonod, testvéred, családtagod, akivel úgy nagyjából megvoltál. És amikor mondjuk egy elég tragikus dolog történik veled, amikor sajnálhatnak, akkor látszólag úgy néz ki, mintha veled lennének. De mivel, hogy te ki akarsz jönni ezekből a negatív dolgokból, a negatív élethelyzetből, egyre jobban keresed az Istent. Mert a spiritualitás az én szememben az Isten keresése. Mert amikor eljutsz arra a szintre, hogy már senki nem segít, senki nem tudja megoldani a gondodat, senki nem áll melléd, senki nem ad úgymond igazat, mindenki csak hibáztat. Egyedül az Isten az, akihez fordulhatsz. Na most az én tapasztalatom az ezzel kapcsolatban, hogy minél jobban bántanak, minél jobban gonoszkodnak ellenem, minél jobban gyűlölnek, minél jobban utálnak, annál közelebb kerülsz az Istenhez. Én legalábbis úgy vagyok, hogy minél nagyobb teher nehezedik rám, olyan szempontból, hogy feleljek meg, mert ugye a másik oldal az mindenképpen azt szeretné, hogy én megfeleljek. Na most én egy embernek nem akarok megfelelni, ugyanúgy én sem várom el másoktól, hogy nekem megfeleljenek. Én egy valakinek akarok megfelelni, és az pedig az Isten. És fájdalmas vagy nem fájdalmas, de nem tudunk mindenkivel kapcsolatban maradni egy életen keresztül. Nem lehetséges. Nem lehetséges, mert teljesen más, légy szíves, teljesen más hullámhosszon vagyunk. Főleg akkor, amikor én is, mint devizahiteles, évek hosszú során, 12 éves pereskedés a bankkal, az megtanított engem arra, hogy csak magamban bízhatok, és csak Istenben bízhatok. Ezek, és amikor ugye megtörtént az öröm, hogy a per meg lett nyerve, perek meg lettek nyerve, és amikor ezt elújságolod, boldogan elmondod a másik oldalnak, és akkor belőlük kivált egy olyan reakciót, hogy irigyek lesznek, és megutálnak, és gyűlölnek. Tehát van egy olyan közmondás Magyarországon, hogy az öröm az nem dupla öröm. Ezt egyébként én sem tudtam, mert amióta ezt tudom, azóta semmit nem mondok el senkinek a környezetembe, hogy ne érjen megint ez a reakció, ez a negatív reakció, hogy tulajdonképpen utálnak azért, mert sikered lett.
sikeres lettél. És van egy főutáló általában a családban, aki a megbetegítő személy, mondhatjuk azt is, hogy a főnárci, a rejtetten narcisztikus, aki bűbájos, akit mindenki szeret, aki mindenkivel nagyon rendes, akinek csodás a hangulata mindig, akkor ahhoz képest jó az egészsége. És ez a személy tulajdonképpen a legirigyebb személy a környezetedbe. És amikor ez az öröm ér téged, akkor ő erről értesült, mert ugye elmondtad neki, mert ugye nem is gondoltad, hogy esetleg ő erre úgy fog reagálni, hogy irigységként fogja fel, vagy irigy lesz. És amikor a másiknak öröme van, akkor ez a megbetegítő személy, ezt ő személyes támadásnak veszi a te boldogságod és a te örömöd. Mert csak a saját példámból indulok ki, hogy a 12 éves pereskedésem és az 3 évet megelőző felkészülésem a pereskedésre, az alatt, hát azért mennyi ideget lenyeltem. Mennyi idegességet, mennyi időt el kellett pazarolnom erre a dologra, mennyi pénzt el kellett pazarolnom, és hát ugye semmi biztosíték nem volt arra, hogy ennek pozitív vége lesz. Na persze, azért valójában hittem abba, hogy a hitem megtartott. De amikor ez nyilvánvalóvá válik, hogy győztél, akkor az az öröm, amit te érzel, az nem az ő örömük, az az ő fájdalmuk tulajdonképpen, hogy te sikeres lettél. És egyébként ez azóta is így van, ezért is nem mondok el senkinek semmit az életemről, mert egyszerűen nem bírják elfogadni, nem bírják megemészteni azt, hogy túlélő vagy. Mert a túléléshez kell Isten, és minél jobban keresed Istent, minél jobban túl akarsz élni, annál jobban ellenségeskednek veled. És ahogy telik-múlik az idő, egyre inkább növesztik a szövetségeseiket, egyre többen vannak azok körülötted, akik irigykednek rád, mert ugye van ez a fő megbetegítő személy, ez a megbetegítő erő, akinek mindig több és több szövetségesre van szüksége ahhoz, hogy ő még nagyobb boldogságot tudjon elérni, mert egyébként más boldogsága nincs. Tehát, hogyha magában nézne ez a megbetegítő személy, akkor nagy ürességet, körülbelül ilyen bádogdoboz, ilyen robotot találna a saját belsejében, csavarokat, meg mindenféle kongó dolgokat, tehát érzelemmentes lelket, hát érzelemmentes testet találnál, ha bele tudnál nézni. És amit ebből ki akartam hozni, hogy ez öröm, az nem dupla öröm. Soha nem mondd el senkinek az örömödet, mert egyre több az ilyen narcisztikus személy. Például amikor nekem a családomban, amikor ugye már nem fizettem a devizahitelt, mert már nem tudtam fizetni, és amikor rájöttem arra, hogy ez egy óriási csalás, amikor már nem is akartam fizetni, és ugye hát én erről beszéltem nekik, mint ahogy egy normális családban ilyenekről beszélnek az emberek. Hát miről beszélnek, a másik pletykálják, vagy mit? És akkor az egyik családtagom, amikor mondtam, hogy nem fizetem,
nem is akarom fizetni, mert pereskedek, perre vittem a dolgot, akkor azt mondja, hogy hát, aki felvette a devizahitelt, annak fizetnie kell. Tehát ebből arra következtettem, és most már, hogy vége van az egésznek, ő tulajdonképpen nem akart nekem jót, és nem akart velem egyetérteni, azért, mert ők éppen benne voltak a forinthitelbe, és amikor devizahiteles dolgok elindultak, tehát hogy a devizahiteleket nagyon sokan kiváltották, meg tudtak venni devizahitelestől ingatlanokat forint alapon, és ugye hát ők se tudnak nyerni, hát Magyarországon nem lehet nyerni, Magyarországon, gazdasági értelemben Magyarországon nem lehet nyerni, mert mihelyt valaki egy pozícióba kerül, úgy alakítják ki a gazdasági viszonyokat, hogy biztos, hogy vesztes legyél. Na mindegy, a lényeg, hogy akkor így megkaptam, hogy már pedig nekem ezt a devizahitelt fizetnem kell. És én megmondtam, hogy már pedig én ezt a devizahitelt nem fizetem. És az egésznek az lett a végeredménye, gyönyörű kis őzikék, abba is hagyom, most le fogom venni őket, vagy lehet, hogy nem tudom, ott ülnek fönt. Ott vannak a kis drágák, nem tudom, hogy mennyire látszanak.